estét kívánok, köszöntöm kedves nézőinket, Nagykunsági Krónika közéleti magazin műsorunkat látják, kérem tekintsék meg műsorajánlónkat. Kedves nézőink, aktuális kérdések című heti magazin műsorunk mai vendége Kovács Sándor, a Jász-Nagykun-Szolnok megyei közgyűlés elnöke, illetve a Jász-Nagykun-Szolnok megyei 3. számú egyéni választókerület megválasztott országgyűlési képviselője. Vele fogunk most beszélgetni a választás eredményeiről és a tervekről. Köszöntöm kedves nézőinket, mai vendégünk Kovács Sándor, a Jász-Nagykun-Szolnok megyei közgyűlés elnöke, illetve a Jász-Nagykun-Szolnok megyei 3. számú egyéni választókerület megválasztott országgyűlési képviselője. Szeretettel köszöntöm stúdiónkban, örülök, hogy elfogadta meghívásunkat. Köszöntöm a Karcag Televízió nézőit. Szívből gratulálunk az elért eredményhez, és ahhoz, hogy a térségünk országgyűlési képviselője lesz. Lezajlottak az országgyűlési képviselőválasztások. Milyen volt a kampányidőszak, milyen volt a kampány, hogyan értékeli? Hát mindenképpen egy felfokozott időszak volt az egész ország életében. Itt ebbe a 3. számú választókörzetbe is mindenki, aki itt él, érezhette azt, hogy felpörögtek az események, felbojdult a közélet, de azt gondolom, hogy nem mentünk olyan szintre, nem süllyedtünk egyetlen egy jelölt sem süllyedt olyan szintre, amire azt lehetett mondani, hogy a kampány nagyon durva lett volna. Mindenki megpróbálta a saját elképzeléseit, a saját gondolatait megmutatni, és én azt gondolom, hogy az eredményekben mindenki elégedett lehet. Persze a körzet győztese csak egy ember lehet, de azt gondolom, hogy mindenki nagyon küzdött. Én gratulálok az összes képviselőjelöltnek, hiszen a demokráciának egy nagy ünnepe az, hogyha az országgyűlési választáson elindulhat valaki, eredményt ér el, szavaznak rá az emberek, és az mindenképpen bizalom az, hogyha a választópolgárok, az itt élő emberek szavazatait megkapja valaki. És én azért gratulálok minden képviselőjelöltnek, hiszen egy korrekt, nemes kampányban jött ki a végeredmény. Ugye a Fidesz elsőpről fölényt aratott hazánkban, megvan a kétharmad, és ön szerint mi volt ennek a titka? Én azt gondolom, hogy az eredményeket értékelték az emberek. Értékelték azokat az eredményeket, hogy nőnek a bérek, nem nőnek a rezsiszámlák, biztonságos az ország, akár Nyugat-Európához képest meg tudjuk védeni, kormány megvédi Magyarországot, ezt értékelték az emberek. A média próbált egy olyan képet sugallni, legalábbis a média egy része, hogy ez nem igaz, hogy nincs fejlődés, hogy nem halad az ország, de az emberek érzik azt, hogyha minden hónapban a saját pénztárcájukat, a saját boldogulásukat, a saját fizetésüket látják, és látják azt, hogy néhány évvel ezelőtt, akár 10 évvel ezelőtt nagyon nehéz volt munkát találni, most akár a Karcagi Szuperinfo is tele van álláshirdetésekkel, tehát az, aki szeretne dolgozni, az talál magának munkát, és az lenne a legjobb, hogyha egyre jobb, egyre jobban fizető munkát találnának maguknak az emberek, és nekem az a véleményem, hogy nem csak azoknak kell dolgozni, akik szeretnének, hanem dolgozni mindenkinek kell, akinek egészségi állapota hozzájárul ehhez, kora alapján. Én azt gondolom, hogy aki tud dolgozni, annak mindenkinek kell dolgozni, és ezt szeretnénk elérni. Hogyan értékeli a saját kampányát? Ugye érték bizonyos támadások a felől, hogy csak az utolsó 3 hónapban dolgozott, csak akkor kampányolt. Ugye ön a megyei közgyűlés elnöke 10-12 éve. Hogyan tudta ezt a két dolgot összeegyeztetni? Hát aki ismer, vagy akár most is rámegy a Facebook oldalamra, az látja azt, hogy
hetente nagyon sok rendezvényen, nagyon sok feladaton volt, és itt ebben a választókörzetben és az egész megyében. És hát aki egy kicsit érdeklődik a közélet iránt, az tudja azt, hogy a települési operatív programok pályázatait, amiben körülbelül egy olyan 16 milliárd csak ebbe a választókörzetbe került, az a megye bonyolította le. Tehát ebbe is dolgoztam a választókerületért, és ott voltam a választókerület minden településén. Aki ezt mondja, vagy rossz indulatú, vagy a közélet iránt nem érdeklődött, én azt gondolom, hogy természetesen első a megye, de ezen belül Karcag és Karcag térsége mindig is közelebb állt a szívemhez. Hiába dolgoztam az egész megyéért 12 éven keresztül, de karcagi vagyok, innen indulok minden reggel, ide jövök minden este haza, és azt látom, hogy sikerült eredményeket elérni ebbe a körzetbe, Karcagon, Kisújszálláson, Tiszafüreden, Túrkevén, Fegyverneken, tehát jó irányba haladunk. Eljött utána ugye a szavazás napja, meséljen egy picit nekünk arról, hogy hogyan töltötte ezt a napot. Mert ugye ilyenkor ez egy hosszú várakozás, gondolom, hogy az a 10-12-14 óra sokszor 30-36-nak tűnik. Hát nagyon nehéz, tényleg nagyon jó, hogy ilyen választások csak 4 évente vannak, mert komoly stressz. Én nagyon elmaradtam a kerti munkákkal otthon, hiszen a kampány alatt én nem tudtam a kerttel foglalkozni, permetezéssel, fametszéssel, kertásással, próbáltam délelőtt folyamán ezeket bepótolni, és utána körbenéztem a választókerületbe, hogy milyen mozgások vannak, és hát vártuk a délutánt, néztük a részvételi eredményeket, és örültem annak, hiszen amikor én a délelőtt 10 órakor a Szent Annai Mezőgazdasági Szakképzőiskolába mentem szavazni az ottani szavazókörbe 3 fiammal, úgyhogy ők húzták be az X-et, mutattam, hogy hova, és ők dobták a szavazó urnába, úgyhogy én örültem annak, hogy egyre többen megyünk el szavazni, hiszen fontos az, hogyha a legitimációja a megválasztott új parlamentnek minél magasabb, minél több ember megy el, minél több ember fejti ki a véleményét is, és ott is elmondtam, hogy örülök annak, hogy sokan elmentek, sokan fontosnak érzik azt, hogy a szavazás napján elmenjenek, és hát vártuk az estét, vártuk az eredményeket, hiszen mindenki ideges volt, hiszen nem lehetett tudni, hogy milyen eredmények lesznek. Én bíztam abban, hogy ebben a választó körzetben a Fidesz megnyeri a választást, hiszen nekem olyan elődeim voltak ebben a választó körzetben, akire méltán lehetek büszke, hiszen Fazekas Sándor 8 évig földművelésügyi miniszterként ennek a körzetnek az országgyűlési képviselője volt, és hát 20 évig Karcagváros polgármestere, az ő példája olyan, ami mindenképpen mérvadó minden politikával, közélettel foglalkozó ember előtt. Előtte pedig Varga Mihály, aki azt gondolom, hogy a világon elismert gazdasági szakember, és büszkék lehetünk arra, hogy ő is karcagi. Tehát ilyen elődök után belevágni ebbe a munkába nagyon nagy feladat, és tartottam attól, hogy meg tudok ennek a komoly feladatnak felelni. Aztán jöttek sorba az eredmények, ha jól emlékszem, akkor legelőször Túrkevéről érkezett be eredmény. Hogyan látja, hogy hogyan emlékszik vissza arra, amikor jöttek sorba a győztes eredmények? Akkor én már kezdtem megnyugodni. Kezdtem megnyugodni, hiszen olyan fölénnyel jöttek be szavazókörökből a Fidesznek az eredményei, ami már megnyugtató volt. És olyan szavazóköröket nyert meg a Fidesz, amelyeket 4 évvel ezelőtt nem. Pedig 4 évvel ezelőtt is 2/3 volt a Fidesznek, erős volt a kormány legitimációja, de ugyanúgy megnyertük, amit 4 évvel ezelőtt akár elvesztettünk, települést, Fegyverneket is. Talán 2 vagy 3 szavazókört a 160-ból veszett el a Fidesz, és hát azt látom, hogy meggyőző eredmény volt. Több mint 3000-rel több szavazatot kaptunk, mint 2014-ben. Én azt gondolom, hogy ez mindenképpen az elvégzett munkának is szól, nem a kampánynak, hiszen a kampányban már nem lehet meggyőzni az embereket. 4 év alatt kell meggyőzni az embereket arról, hogy valaki jól dolgozik, egy kormány jól dolgozik-e, és lehet benne bízni. A kampány csak az, hogy lehet egy kicsit reklámozni, lehet egy kicsit megmutatni a jelöltet,
de az emberek pontosan tudják, hogy nekik jó ez a kormányzat, vagy rossz, és ez alapján döntöttek. Az egyik ellenzéki párt, konkrétan a Jobbik, ugye arra buzdította az embereket, ahogy figyelgettük a Facebookot és napközben, hogy menjenek el minél többen szavazni, ha meg lesz a 70% körüli részvétel, akkor nyerni fogunk, kormányváltás lesz, ez mégis fordítva sült el ez a történet. Így van, hiszen ahogy mondtam, hogy az emberek nem kell butának nézni. Az emberek pontosan tudják, hogy mi a saját érdekük, mi a családjuknak az érdeke. Pontosan tudják azt, hogy kivel akarnak együtt élni, hogy engedjünk-e be migránsokat, ne engedjük be. Pontosan tudják azt, hogy tavaly mennyi volt a fizetésem, idén mennyi. Pontosan tudják, hogy az árak nagyon nőttek-e, ki tudják fizetni a fizetésükből vagy sem. Pontosan tudják azt, hogy ha valaki családot nevel, akkor elszegényedik-e, vagy az állam hozzájárul ahhoz, hogy családot neveljen, gyermeket neveljen, családi házhoz jusson. Én azt gondolom, hogy az emberek pontosan tudják ezt, és pontosan tudnak számolni. És a magas részvételi arány, azt látom, hogy 2014-hez, amivel többen mentek el szavazni, az jó része a Fideszre szavazott. Az ön szavazata, szavazatainak száma, illetve a második, ugye Lukács László György lett a választókörzetben. Mennyi volt a különbség körülbelül? Kb. 11 000 szavazat különbség, nem mondható szorosnak ez az eredmény. Majdnem duplája. Én köszönöm is azt a bizalmat, és meg is próbálom meghálálni azoknak, akik rám szavaztak, és azoknak is, akik nem szavaztak rám, akik úgy gondolják, hogy más jobban csinálta volna ezt a feladatot, azoknak is fogok dolgozni, hiszen ezért a választókerületért is, ez az országért, minden egyes lakójáért kell dolgozni, kell tenni, és hogyha fejlődik a térség, fejlődik Karcag, akkor mindenkinek jó lesz, azoknak is, akik egyik pártra szavaztak, azoknak is, akik másik pártra szavaztak. Mindenkiért dolgozni kell. Mikor várható a mandátum átadó időpontja, mikor lesz? Hát tegnap délelőtt még úgy tudtam, hogy ezen a hét szombaton meg lesz a mandátum átadás, hiszen beérkeztek a külföldről jövő szavazatok, a levélszavazatok, megállapította a Választási Bizottság a végeredményt, és 3 napos fellebbezési határidő van, és úgy tudom, hogy a DK, amelyiknek a jelöltje 5,1%-ot, és az LMP, amelyiknek 3% körül eredményt ért el, ők megfellebbezték ezt az eredményt. Gyurcsány Ferenc azt mondta, hogy mindenhol megfellebbezik a választás eredményét, ahol nem az ő jelöltjük nyert, úgyhogy megfellebbezték itt is, nem konkrét, nem a választókerületet érintő esetben, nem az itteni szavazókörök, hanem ilyen országos, általános fellebbezés volt neki. Gondolom kivizsgálják az ügyet, lezárul az ügy, és hát ezzel csak annyit érnek el, hogy nem szombaton lesz, hanem jövő héten valamikor a mandátum átadás, de igazából ezen nem múlik semmi. Ugye most a megyei közgyűlés elnöke, még hivatalosan. Hogyan zajlik ennek a jogi folyamata? Mi várható? Ugye ha kettő együtt képviséget nem tölthet be. Így van, a 2014-ben hozta a parlament azt a jogszabályt a Fidesz által vezetett kormány beterjesztésére, hogy a megyei közgyűlés elnöke és országgyűlési képviselő tisztséget egyszerre nem lehet betölteni. Tehát a jogszabály alapján, ahogy a mandátumom átveszem és jogerőssé válik a választás eredménye, akkor 30 napom van, hogy megszüntessem az összeférhetetlenséget. Hogyha jövő héten jogerőssé válik a választás eredménye, akkor körülbelül május közepéig lehetek közgyűlési elnök, akkor le kell mondanom, és hát már jóval előre gondolkoztam azon, hogy ki legyen utánam, az egyeztetések lezajlottak, de hiszem 26-án lesz még megyei közgyűlés, azt még mindenképpen én vezetem április 26-án, és hát kicsit furcsa a helyzet, hiszen 12 éve vagyok a megyei közgyűlés tagja, 4 évet alelnökként, 8 évet elnökként töltöttem. Én azt gondolom, hogy eredményes munkát végeztünk mindannyian, és jó állapotban lévő megyét, fejlődő megyét hagyhatok magam után, hiszen amikor én 2010-ben elnök lettem, akkor azt mondtam, hogy Jászlajkó-Szolnok megyének ki kell emelkedni a megyék közül, a ország megyének közül a hátsó egyharmadból, az utolsó egyharmadból. És elérhettük azt, hogy most már a közepes szinten fejlett megyék vagyunk, ipari eredményeink már jobbak, és nem csak zárkózunk fel az első egyharmadhoz, hanem már ostromoljuk azokat a megyéket, azokat az erősebb gazdaságú megyéket,
amelyeket szeretnénk elérni és magunk előtt látunk. Még sokat kell fejleszteni a munkahelyteremtésbe és az infrastruktúrális fejlesztésekbe, de azt gondolom, hogy ez is menni fog. Ön ugye mindig nagy hangsúlyt fektetett arra, hogy megerősítse, vagy hangsúlyoz azt, hogy ön karcagi, Karcagról jár be dolgozni Szolnokra minden nap. Ugye most ez majd a tekintetben megváltozik, hogy a munkahelye Budapesten lesz. Hogyan tervezi az életét? Hát az, hogy karcagi vagyok, ez nem választás kérdése. Ez tény. Én itt születtem, családom is, szüleim, nagyszüleim, ameddig tudom visszamenőleg az összes ősöm itt született, és én sem szeretnék ezen változtatni. A három fiam is Karcagon született, itt a Karcagi Kórházba, itt járnak iskolába, a kisebbik még óvodába, de szeptemberben ő is kezdi az iskolát. A feleségem itt tanít a Szent Annai Sámuel mezőgazdasági szakközépiskolába, és hát én minél kevesebb időt szeretnék Pesten tölteni. Ami kötelező, ott töltöm, ami a munkához fontos, és ahogy lehet, jövök haza Karcagra, és ide a választókerületbe, hiszen életvitelszerűen én továbbra is itt fogok élni, és itt szeretnék élni Karcagon, és hát nem is szeretnék ezen változtatni. Amikor megyei közgyűlési elnök lettem, akkor kérdezték, hogy akkor majd beköltözöl ugye Szolnokra. És mondtam, hogy dehogy költözök, hát nekem igazából sok közön Szolnokhoz nincs, azon kívül, hogy ott van a munkahelyem. És azon kívül, hogy Budapest, Magyarország fővárosa is lesz ott munkahelyem, az nem jelenti azt, hogy az ember oda költözne, hanem karcagiként itt éli le az életét, itt éli le a mindennapot, minden ideköt. Mit ígér a választókörzet lakóinak? Azt, hogy együtt fogunk dolgozni. Magam részéről mindent megteszem, erőmhöz, tehetségemhez, mérten, amit ennek a választókerületnek meg lehet tenni. És mindenkitől azt kérem, hogy segítsük. Nem, ne engem segítsenek, hanem egymást segítsük, hiszen abban van az erőnk, hogyha összefogunk. És én azt látom, hogy a települések már összefogtak. Segítik egymást, a szomszéd települések, távolabbi települések, és az összefogásban van az erőnk. Én segítek a településnek, az itteni lakóknak, ők segítenek engem, hogy azokat a célokat, amik közösek, közösen tudjuk elérni. Én munkát és nagyon sok munkát tudok ígérni, és ennek mindenképpen meg lesznek az eredményei is. Köszönöm szépen, hogy itt volt nálunk, és visszavárjuk majd egy következő interjúra. Jó munkát kívánunk addig. Köszönöm szépen. Kedves nézőim, már megköszönöm figyelmüket. Kedves nézőink, most az elmúlt napok fontosabb városi eseményeit összefoglaló karcagi híreink következnek. Köszöntöm nézőinket, a Csokonai úti tagi óvodában vagyunk, és Benéni Kecskeméti Annával beszélgettünk az Ovi galéria előtt, melyben érdekes dolgokat látunk. Mi is lesz a mai napon? A mai napon a művészeti programunk egyik sajátossága, hogy negyed évente az Ovi galériánkban újabb és újabb kiállítást rendezünk. A mai alkalommal idős asszonyokat hívtunk meg, akik még őrzik a hagyományokat, és csigacsinálást mutatnak be. Az SMK-val megbeszéltük, a szülői munkaközösségi vezetőkkel, hogy ők szeretnék, ha megismertetnénk a gyermekeikkel, és ővelük is, hogy hogyan készült hagyományosan régen a csiga, milyen alkalomkor volt a csiga, azt hallják a gyerekek az idősektől, akik tényleg őrzik a régi hagyományokat, hogy régen disznótorokkor összeültek az asszonyok, lányok, és készítették a csigát, és a lakodalmak alkalmával is nagyon sokan összejöttek, és ekkor beszélgettek, volt pletyka is egy kicsi, a végén pedig táncoltak, eltáncolták a csiga végét. Valami ilyesmi történetet hallottam, és a mai alkalommal elérkezett Bene Péterné, aki 89 éves, és még a családot a házi tésztával, nem csak a csiga csinálással, hanem lebbencs tésztával metélt el, és mindenféle finomsággal ellátja.
Tehát nálunk még nagyon él a családban ez a hagyomány, és meghívtuk még Molnárné Erzsikét, nyugdíjas óvodavezetőnket, akit szintén várjuk erre az alkalomra, hogy ő is megmutatja majd a gyerekeknek egy másik asztalnál, mert nagyon kíváncsiak lesznek a gyerekek is, szülők is, akik ide látogatnak, hogy hogyan is készítették, hogyan csinálták a csigacsinálás módját, megtekinthetik. És hát itt az Ovi galériában pedig mindent összeszedtek, ami ezzel kapcsolatos, hiszen mi már néztük, hogy receptektől kezdve azok az eszközök, amelyekkel még most is dolgoznak az idősek, azok is megtalálhatók itt. Biztos, hogy a gyerekek nagyon élvezni fogják. Igen, a gyerekek mindig nagyon élvezik, és nem csak a gyerekek, hanem az ide látogató vezetőink, vagy a szülők, akik ellátogatnak hozzánk, megtekintik, és mindig a témával kapcsolatos aktuális dolgokat nézhetik meg. Kiírtuk a szülőknek gyűjtőmunkába, hogy a csigacsinálással kapcsolatosan, amit csak tudnak, gyűjtsenek, hozzanak. Került ide csigacsináló, kötény, kendő, szakácskönyv, és akkor ezt mind mindig nyitva áll az ajtó, és mindenki bejöhet, és megtekintheti. Hisz szívügyünknek tartjuk a hagyományápolást, őrizzük a hagyományokat kolléganőimmel együtt. És most itt a tavaszi galéria nyitón a csigacsinálás alkalmából, hogy komplex legyen ez az alkalom, hívtunk vendégeket. Ősszel mi voltunk a mi óvónénieink a Nagykun Református Általános Iskolában, a Mesevarázs munkaközösség Hátóth Jánosné vezetésével adtak elő mesét, és ígéretet kaptunk, hogy tavasszal ők visszajönnek hozzánk, és ők is egy kis műsorral kedveskednek nekünk. Így lesz komplex a mai napunk. Művészeti értéket közvetítünk, mert lesz irodalom, zene, és hát a kézi munka. És várjuk az iskolásokat. Ferenci Péterné Irénke készítette fel őket, hamarosan megérkeznek, és a gyerekek is nagyon várják már, hogy ez az alkalom elkezdődjön. És hát azért érezzük a tavasz illatát, hiszen itt vannak a virágok, amelyek már a tavaszt is meghozták. Én azt kívánom, hogy sok-sok hasonló alkalom legyen még, és hát Bene Péterné és Erzsike is még sokáig őrizzék meg ezt a csigacsinálást. Nagyon szépen köszönjük, beköszönjük, és tényleg így van, hogy a szülők nagyon sok virággal érkeztek. Az udvarunkat is szépítették tavaszi virágokkal, és már hozták a szálas virágokat is ebben az igazán most már tavasziassá váló időben. És Bene Péterné Erzsike néni és Molnár Józsefné Erzsike is majd mikrocsoportokban, kis csoportokban, hogy minden gyerek és minden szülő jól lássa, be fogják mutatni a csigacsinálást. Köszönjük szépen! Én is köszönöm szépen! Az ifjúsági házban vette kezdetét hüllőkiállítás, de nyilván nem csak hüllők láthatóak itt. Miket láthatnak az ide látogatók? Hát nagy részben azért hüllőket, olyan azt mondom, hogy 70%-ban hüllőket hoztunk, de vannak kétéltűek, leveli béka félék, talajlakó békák, mint paradicsombéka, vagy amazoniai tejbék, akkor vannak rovarok, madárpókok, óriás csótányok, vándorsáskák, kisemlősök, nyuszi, amit lehet simogatni, tengeri malac, törpehőrcsök, kiket hagytam ki. Akkor a hüllőkben van a kamélonok, varánuszok, leguánok, szárazfölditeknős, víziteknős, siklók, óriás kígyók, úgyhogy ilyen változatosan van itt a kiállítás. És körülbelül, bocsánat, olyan 40-50 fajnyi állat van bemutatva. Honnan érkeztetek, és hány napig lesznek láthatóak? Kecskemétről érkeztünk, és 5 napig lesz látható a kiállítás. Most szerdán ma nyitottunk, 4-én, és 8-áig vasárnapig, és reggel 10 órától este 6 óráig minden nap. Kecskemétről érkeztetek, nyilván ezeket az állatokat szállítani kell. Ez mennyire nehézkes, vagy mennyire jelent feladatot nektek, illetőleg az állatoknak, hogyan viselik? Hát főleg a hidegnél kell odafigyelni, hogy úgy vannak elcsomagolva, a kígyók azok vászonzsák, meg a kisebb testű gyíkok is, és külön még hungarocell ládában vannak így fakkos rendszerben bepakolva, és akkor az hőszigetelve van, és fűtött autóba utaznak. A nagyobb állatkáknak meg külön ládájuk van, és abban az is hungarocellel bélelve. A nyuszik azok meg így szoktak így szépen a ládikójukba utazni,
náluk ez így nem probléma, van nagy bundájuk. Meg nyáron kell odafigyelni, de nyáron nem nagyon szoktam menni, mert a meleget azért elég nehéz akkor autóba légkondicionálni, meg nincs is az autóba, és nyáron ezért nem is szoktam menni, mert akkor meg a meleg, mert nem bírják a 30 fok fölött itt még ezek az állatok sem, sok hosszú ideig megfőlnek. Tehát akkor inkább a hűvösebb, enyhébb időjárásban szoktad őket utaztatni. Milyen rendszerességgel és hova látogattok el? Hát az ország minden pontjára, Soprontól Debrecenig, mert tényleg már mindenütt jártam, meg 94 óta csinálom ezt a kiállítást. És általában úgy, hogy ilyen hetes ciklusokba járunk, és olyan 2-3 évente szoktam visszamenni a városokba. Itt is Karcagon már sokszor voltam, már meg nem mondom, hogy 5-ödjére, 7-ödjére vagy 8-ödjára vagyok. És akkor kisebb, nagyobb városok, ahol szeretik általában, oda szívesen viszem, ahol nem oda, meg nem megyünk vissza, ez ilyen egyszerű dolog. És itt azért szeretik, már mondom, nagyon sokszor voltam. Mi a tapasztalatod, milyen korosztály látogatja elsősorban a kiállítást? Főleg családok jönnek, és általában a gyerekek miatt jönnek el, és akkor utána azt lehet látni, hogy a gyerekek egy olyan 5 perc alatt körbefutnak, mert hogy ők olyan gyorsan és hamari módon úgy mindent, gyorsan-gyorsan, és akkor a felnőttek meg elkezdenek ezen is elcsodálkozni, azon is elcsodálkozni, hogy van itt egy ilyen türkiszkék leguán, amit zöldnek ismertek eddig, akkor van ilyen csíkos sikló, hogy ilyen is létezik, és általában a felnőttek szokták általában visszafogni a gyerekeket, és akkor még nem emeltem ki az ásványokat, amik ugyanúgy lenyűgözik az embereket, köztük engem is, mert gyerekkorom óta gyűjtöm az ásványokat, és akkor ott is ugyanúgy, hogy mondjam, fél órákat, órákat elturkálnak az emberek az ásványokba, és elgyönyörködnek. Úgyhogy ez változó, amúgy mondom, a gyerkőcök miatt jönnek el, és akkor utána a felnőttek sokszor tovább maradnak a gyerkőcök. Említetted az ásványokat, ezeknek azért gyógyító hatásuk is van. Mennyire célirányosan keresik a különböző gyógyító hatású ásványokat a látogatók? Ez is változó. Hát van, aki már, hogy is mondjam, fejleszti magába, és ha megtapasztalja ezeknek a hatását, akkor még jobban beleveti magát, mert azért vannak csoda dolgok, tényleg én is csak néha lesek ki, úgy, hogy na ez ugyan mitől történhetett. Változó ez is, mert különböző rezgések vannak. Mint nincs egyforma ujjlanyomat, egyforma, hogy is mondjam, reakció sincs ezekre, mert például egy példát mondok, hogy sokan visznek ametisztet álmatlanságra, ez egy nagyon szép lila ásvány, és már jeleztek vissza, hogy hatot használta az álmatlanságára, jobban aludt utána, hogy használta ezt az ásványt. Például én, mikor bevittem a hálószobába egy 20 kilós, amit nem tudtunk tőle aludni, egy 20 kilós tamatészgeodát például, hogy azért mondom, hogy ez változó, ezt meg kell mindig tapasztalni, hogy éppen mit vált ki, de általában hasznos, amit tudnak ezek az ásványok, és mi meg tudunk segíteni, vannak itt összegyűjtve, van ilyen kis könyvecskénk, ami nagyon jó, és meg a saját tapasztalásokból, meg visszajelzésekből, én azokat jobban szeretem, mikor már van visszajelzés, és így tudunk segíteni, meg már mondom, jönnek sokan az, hogy erre hatott neki, ettől van jobban, és így gyűjtjük a tapasztalatokat. Mi a legkeresettebb, vagy melyik a legkeresettebb ásvány, mondjuk itt említett az álmatlanságra, vagy esetleg stresszkezelésre, mégis melyik? Hát azért megvannak a nagy klasszikusok, amit szerintem az emberek hallottak, az, hogy hegyi kristály, rózsakvarc, ametiszt, citrin, azért ezek a klasszikus kövek, ásványok, és akkor amellett azért vannak az, hogy ilyen szép, olyan szép, amolyan szép, az alhátók, akkor különböző geodafélék, mint itt is. Amúgy azok hegyi kristályok, csak egy kvarc geodának nevezik, olyan, mint egy barlang, és akkor belül hegyi kristállyal nőttek ki nagyon szépen. Ugyanilyen van ametisztből is, hogy még melyikeket emeljem ki. Ez változó. Amúgy van, azt szoktuk mondani, hogy éppen a helyi varázsló mit intett el, hogy mi a leg... Ez így lehet, hogy most csúnyán hangzik, de olyankor mindig ott egy adott helyen, akkor ezt keresik. Most a fluoritot keresik valamiért, vagy a fekete turmalint keresik valamiért, ez is változó, helyfüggő. Mik a későbbi kiállítási helyszínek, hogyha valaki még meg szeretne téged nézni Karcagon kívül? A következő héten Kisújszálláson leszünk, utána való héten meg Törökszentmiklóson, és utána jön egy hét pihenő otthon. Utána meg azt hiszem Borsodba megyünk föl 3 hétre, úgyhogy itt leszünk most a környéken.
Köszöntöm nézőnket, kisfűszállással vagyunk a Móricz Zsigmond tornatermében, hiszen itt mögöttünk nyavában zajlik egy verseny. Erről Henfan György alezredes úrral beszélgetünk, hiszen sok-sok szereplős és sok-sok szervezős ez a verseny. Mi van ma itt? Én is köszöntöm a nézőket. A Móricz Zsigmond gimnáziumban a felmenő rendszerű katasztrófa védelmi ifjúsági verseny karcagi kirendeltségi döntőjét tartjuk. Ez, mint mondtam, felmenő rendszerű, van helyi verseny, van megyei verseny, és van egy országos döntője. Aki ma itt nyer, képviseli a kirendeltség területét, szűkebb hazánkat a megyei versenyen, és ha esetleg ott is tovább jut, akkor képvisel bennünket az országos megmérettetésen. Ez a katasztrófa védelmi verseny két korosztályba folyik, általános iskolák felső tagozata és a középiskolások részére két korosztályba. Hagyományosan évek óta közösen tartjuk a Vöröskereszttel. Ez két párhuzamos verseny, illetve egy állomásnál találkozik a két verseny. 11 állomásunk van, 11 helyen kell megmutatni a tudásokat, bemutatni a tudásokat a gyerekeknek. Ennek a versenynek az a célja, és nagyon örülünk, hogy az idén 17 csapat jelentkezett, általában 11-12 csapat maximum szokott lenni. Hál' Istennek a propaganda munka sikerült, és 17 csapat nevezett. Azért örülünk ennek, mert sok gyerek megismerkedik a katasztrófa védelemmel, illetve a vöröskeresztes egészségügyi dolgokra. És milyen katasztrófa védelmi feladatokat kapnak, hiszen azért látjuk, hogy itt vannak a tűzoltók, tömlő, vízsugár, tehát sok olyan életszerű feladat, ami egyébként is előfordulhat. Mint már említettem, 11 állomásunk van, 11 helyen kell bizonyítani, ebből 4 vöröskeresztes, tehát egészségügyi állomás, és 7 állomás, ami tulajdonképpen katasztrófa védelmi. Olyan állomásaink vannak, hogy polgári védelmi ügyességi és tudásról kell számot adni, itt szirénajelzésről, túlélő csomagról beszélünk, amit össze kell állítani nekik. Van belvízvédekezéssel belvízzel összefüggő védekezési feladatok, itt konkrétan a védekezési módokról kell számot adni, illetve konkrétan egy nyúlgátat meg is kell építeni a gyerekeknek. Van tűzoltós állomásunk, ahol a tűzoltóautókba rendszeresített, málházott szakfelszereléseket kell nekik felismerni, hogy mi mire való, illetve célba kell lőni nekik idézőjelbe, tehát szerelnek egy sugarat, és avval célba lőnek egy céltáblára. Itt megtanulják, hogy hogy kell összeilleszteni a tömlőket, illetve hogy kell a sugárcsövet használni. Aztán van nekünk ADR-es állomásunk, ami a veszélyes áru felismeréséről szól. Itt általános ismereteket kell, hogy adjanak a veszélyes árukról, illetve a veszélyes anyagokról, és egy konkrét anyagot meg is kell nekik állapítani, hogy mi az. Ez azért fontos, hogyha találkoznak civil életben ilyesmivel, akkor tudják, lássák, hogy oda nem megyünk közelébe, mert ez. Aztán van két elméleti totó, egy vöröskeresztes egészségügyi, illetve egy katasztrófavédelmi totó. Ez általában általános kérdéseket tesz fel a gyerekeknek, 30 kérdés, 30 választ kell adni rájuk. Illetve van egy olyan, amit most tulajdonképpen a tűzoltós és az a, amiről most beszélek, a tereptani ismeretek, ez egy új a versenyen, eddig nem volt, viszont szükségesnek tartjuk azt, hogy a gyerekek tudjanak tájékozódni a világban a térképen, tudják az égtájakat, tudják a térképeket használni, nagy Isten, van tájolójuk, akkor avval tudnak boldogulni, és ez is nyilván, mint minden feladat, azt célozza, hogy ismereteket szerezzenek, és adott veszélyhelyzetben, vagy veszélyeztetettség alkalmával tudják, hogy mit kell csinálni. Tehát próbáljuk őnek megtanítani azt, hogy különböző veszélyhelyzetekben milyen magatartási szabályokat kell betartani, amivel saját és a társaik testi épségét meg tudják védeni, illetve a mentőerőknek segítségeket kell nyújtani. Mint tudjuk, a felnőtteknél nehezebb ez a felvilágosító munka, nehezebben rögzül, nehezen mozdulunk mi felnőttek. Gyerekkorba, játékos formába,
jobban rögzülnek ezek az ismeretek, és ez a célja elsősorban ennek a versenynek, versenysorozatnak, hogy minél több gyermeket megismertessük ezekkel a katasztrófavédelmi ismeretekkel, és nyilván az egészségügyi ismeretek is ezt a célt szolgálják, de én elsősorban a mi szakmánkról szeretnék beszélni. Eredményes versenyzést kívánunk Önöknek, köszönjük szépen! Én is köszönöm a lehetőséget. Milyen vöröskeresztes feladatot kapnak a csapatok? Háromféle gyakorlati feladatunk van ezen a mai versenyen. Van egy autóbalesetes, közúti baleset, van egy konyhai balesetet előidéző, és van egy romos épületben játszó, leomló épület következtében balesetet szenvedő gyerekeknek az ellátása. Ez kapcsolódik a másik versenyhez, de külön értékelik, tehát itt az előbb pont egy csapatvezetővel beszélgetett erről. Így van. Ez már nekünk a 47. országos felmenőrendszerű elsősegélynyújtó versenyünk. Ez azt jelenti, hogy a területi versenyek után megyei versenyek következnek, és a megyei verseny után pedig egy országos versenyen méretethetik meg magukat a versenyzők. Ennek ugye az a célja, hogy minél több laikus elsősegélynyújtót képezzünk ki, hiszen nagyon fontos dolog, azt gondolom, hogy minél hamarabb szakszerű segítséghez jussanak azok a sérültek, betegek, akik balesetet szenvednek. Hiszen akkor első kézből akár életet is tudnak menteni. És hát egyre több defibrillátor van az intézményekben, iskolákban, tehát az is fontos, hogy megtanulják az újraélesztésnek a lépéseit, viszont azt is, hogy hogyan tudják megállapítani, hogy valaki hogy lélegzik. Tehát itt néztük a feladatokat, hogy itt azért a sebek látványa, a kötözés, tehát sok-sok olyan dolog előkerül, ami az életben is előkerül. Így van, erre nagyon-nagyon törekedtünk, hogy olyan versenyfeladatokat találjunk ki, álmodjunk meg, és olyan imitációval valósítsuk meg, ami tényleg a maga a valós helyzetben is előfordulhat. Reméljük, hogy sok-sok eredményes csapat fog itt a végén majd helyezést kapni, és hát a legjobb pedig megy tovább, és az országosan is reméljük, hogy innen fog valaki kikerülni az elsők között. Hát én ebben nagyon-nagyon bízom és reménykedem benne, hogy tényleg a területünket és a területünk hírnevét viheti tovább az országos versenyre majd valamelyik csapat. Így legyen. Köszönjük szépen. Nagyon szépen köszönöm én is. Jenei Zoltánnal, a Karcag mentőállomás vezetőjével beszélgetünk. Mi a feladata a gyerekeknek, hiszen itt láttuk a helyszíneket, mit néznek, mit kell teljesíteniük? Üdvözlöm a tévén kedves nézőit. Itt elsősorban a gyerekeknek a elméleti tudásán túl a gyakorlati készségeit próbáljuk felmérni. Különböző szituációkon égett sérült, traumatológiai sérülések vannak, belgyógyászati események, és hogy ezeket ők hogyan tudják megoldani a minél jobban éleshez hasonlító szituációkban. Ez külön három helyen zajlik, itt ezen a versenyen. Előtt egy alapos felkészítésen estünk mink is át, összeválogattuk a különböző feladatokat. Ezt szinte már egy kis team végzi évek óta, úgyhogy eléggé jól ismerjük egymást. Ilyen szempontból a Vöröskereszt és a katasztrófavédelemmel párhuzamosan mink a mentőszolgálat részéről is végezzük ezeket a felkészüléseket, és hát kisebb nagyobb sikerrel, de mik a tapasztalatok, hiszen azért feladat a mentőhívástól kezdve egészen az újraélesztésen át, mennyire tudják ezeket a gyerekek, vagy mennyire profibak? Úgy látjuk, hogy egyre jobban ismerik azokat a helyszíni ellátásbeli dolgokat. Gondolok itt a mentőhívástól kezdve a feladatoknak az elvégzésén, a társszerveknek az értesítésén keresztül a feladatokat nagyon szépen el tudják látni. Csapatkapitányok vannak minden csapatban, akik át tudják fogni ezeknek a gyerekeknek a ténykedését, jól tudják irányítani a helyszíni ténykedést, úgyhogy én nekem az a tapasztalatom, ahogy évek során, hogy ezekben benne vagyunk, hogy egyre jobbak, egyre profibbak a gyerekek. Szemléletmódban is látszik az, hogy komolyan veszik ezeket a feladatokat, komolyan veszik az elsősegélynyújtást, és hát
mit mondjak, ilyenkor szoktunk az utánpótlásról is, amennyire tudunk gondoskodni. Nekem voltak olyan kollégám, akikkel ilyen helyzetben találkoztam először. Most is van két olyan illető, aki jelezte, hogy egészségügyi vonalon szeretne tovább tanulni. Nagy Isten, egy mentőtiszti főiskolában gondolkozik, és várjuk szeretettel. Tehát nekünk ez ilyen szempontból is egy jó dolog, hogy lássuk a mai fiatalokat. Főleg itt a középiskolásokkal próbálunk még egy kis beszélgetést utólag elkövetni, és hát bízunk benne, hogy amit itt produkálnak, amit itt megtanulnak, amiről itt számot adnak, azt majd a való életben is fogják tudni kamatoztatni. Reméljük, hogy lesz. Jó munkát kívánunk. Köszönjük szépen. Mi köszönjük. Indul hamarosan a 2018-as nyári strandszezon. Itt Karcagon a fürdőben mivel készülnek? Hogyan készülnek a szezonindításra? Hát ezt úgy kezdeném, hogy tulajdonképpen most csúszunk egy kicsit a felkészítéssel. A téli időjárás azért elég jól kihúzta magát. Hát egyenlőre tereprendezés, merencéknek a felkészítése megy, ami a nyári üzemelésűek lesznek. Itt gondolok itt a háttérmunkára, a gépészeti részének a felújítása, meg egyéb jellegű festések lesznek még. Milyen programmal indul a nyár? Mi a szezonkezdési programunk, ami május 12-én lesz, ez az 5. országos nyugdíjas művészeti találkozóval indítjuk tulajdonképpen a nyári rendezvényeket. A nyár folyamán, akik ide látogatnak Karcagra a fürdőbe, milyen rendezvényeket tekinthetnek majd meg? Hát a főbb rendezvények, mint mondtam az előbb, a művészeti találkozót, nyáron lesz majd júliusban a Kácliget nap, amely többféle programot fogunk majd biztosítani, zene, kisgyermekesek, nagycsaládosok, mindenkinek megtalálja majd a számítását, illetve ősz fele, amikor az meg nyár záró rendezvény, ami nagyobb rendezvény, a motoros találkozó, de menet közben lesznek filmvetítés és egyéb jellegű dolgok, amelyeket majd természetesen a hirdetésekből majd látni fognak a kedves vendégek. Ilyen programokkal készülnek. A területen lesznek-e felújítások, lesznek-e változtatások még így szezon kezdet előtt? Igen, mint a beszélgetésünk elején is mondottam, tehát a merencéknek meg a tereprendezés lesz majd, ami főbb munkák most jelenleg. Ami esetleg újdonság lesz majd az, hogy május vége fele az, hogy a gyermek merencére teszünk egy árnyékoló felületet, hogy nyáron is a nagy napsütésben és a gyerekek jobban tudják élvezni a gyerek merencébe a fürdést. Kik szoktak ide látogatni? Nyilván a helyi lakosokon, illetőleg a környező települések lakosain kívül esetleg kik a visszajáró vendégeik? Hát így mondom, hogy mivel a fürdőnk egybe van a kereskedelmi szálláshelyel, nagyon sok lakó, kocsis vendégünk van, de ez teljesen vegyes társaság tulajdonképpen, mert külföldiektől kezdve a magyar lakókocsisok jönnek, ez baráti találkozókra, meg egyéb jellegű rendezvényekre. A rendezvények és egyemes tekintetében a környező települések strandfürdőivel milyen az együttműködés? Szoktak együttműködni? Együttműködésünk megvan, tehát gondolom a többi versenytársunk is, mert ők versenytársak tulajdonképpen. A rendezvényeket azért gondolom mindenki figyeli a másikét, hogy azért ne legyen nagy ütközések, hát hogy ne vonjuk el egymásnak a vendégközönségét. Miért szeret a Karcagi Akászliget strandfürdőbe járni? Hát mert nagyon jó ennek a vize, egészségre, akkor mindenféle reumatikus panaszokra jó. Meg jó, egyszerűen jó. Megszokott baráti társasággal jön, és akkor egy kicsit kikapcsolódás is a reumás fájdalmak gyógyításán kívül ez? Hát régi ismerősök vannak, akik járnak szinte naponta, idősebbek, úgyhogy itt szoktunk találkozni, és itt beszélgetünk mindenféle témákról, ami adódik. Az elmúlt évekhez képest ön hogy látja, mennyiben változott, fejlődött a strand? Milyen újítások jöttek létre? Hát amióta megújult, tehát építészetileg mindenre, sokat változott abban. Most be van állva egy szintre, és azt tart. És egyre ismertebb is lesz, mert sok
lakókocsi is megjelenik, lehet látni őket hétvégeken. Nekem is ismerősök szoktak jönni, nálunk megszállnak, és akkor barátok, családtagok, és akkor jönnek ide velünk együtt sűrűbe. Köszöntöm nézőket, a Berekfürdő és Sandon Perge Józseffel beszélgetünk. Hogyan is készülnek a 3 hét múlva kezdődő fő szezonra, hiszen azért önöknél 365 napos a szezon? Igen, de azért a főszezon az főszezon, és a szokásoktól eltérően ugye nem május 1-én kezdődik az idén sem, hanem 4. hó 28-án szombaton, mivel hosszú hétvége van, és erre a hosszú hétvégére szeretnénk minden nyári üzemelő strand medencénket olyan állapotba hozni, hogy vendégfogadásra alkalmas legyen. A időjárás felelős egy kicsit keresztül húzta számításainkat, mert ez a húsvét, illetve bocsánat, nem húsvét, hanem még a március 17-én jött rossz idő elő vagy után már mi szerettünk volna úgy programozva, hogy elkezdjük a medencék karbantartását, sajnos így kiesett egy 2 hét, ezért most kicsit gyorsított tempóba kell készülnünk. Ugye ilyenkor minden évben a esetlegesen leullott csempéknek a karbantartása, javítása, medencéknek a átmosása, illetve a medencékhez tartozó víztechnológiának a tisztítása, ezeken már nagyjából túl vagyunk, még az uszoda festés van hátra. Azt a hét közepére, hét végére tervezzük, attól függően, hogy várhatóan lesz egy olyan 2 nap, amikor nem lesz csapadék. Egyedül a régi gyógymedencének a felújításával van egy kis gondunk, még erről nincs döntés, hogy milyen karbantartás, milyen felújítást végezzünk rajta. Elég komoly építészeti sérülések vannak, nem véletlen, hiszen a 30-as évek közepén már üzemelt. A kempingbe is, amit csak tudtunk, még a február-márciusi jobb időszakokban akkor megcsináltunk, tehát akár linoleumcsere, festések, mázolások, ami arra kell, hogy a vendégek fogadását tudjuk biztosítani, és az első fecskék gyakorlatilag húsvét előtt már megérkeztek, jellemzően Németországból, de a húsvéti, bár nem igazán kedvező időjárási viszonyok között is, sok magyar lakókocsis vendégünk is volt azon a hosszú hétvégén. Hát így készülünk a főszezonra. És mondjuk lesz valami nyitóbuli, vagy csak úgy simán kezdődik, vagy esetleg készülnek valami olyan plusz dologgal, ami még jobban ide vonzza az embereket? A strandon nem tervezünk, hanem a falusi szinten tervezünk egy családi egésznapos sportnapot, ahol játékos vetőkedőktől kezdve mindenféle kalandpark, egészségügyi tanácsadó, sátor, kicsit inkább picit a szórakoztatás felé elmenni, de azért a sportot tartani a fő hangsúlynak. Erre készül a település, illetve a sportegyesület, meg a házi tanácsadó szolgálat, így ketten közösen karoltuk fel ezt a rendezvényt néhány pedagógus segítségével. A nyári csúcsra viszont már tervezzük a programjainkat, gyakorlatilag 5 koncertünk lesz az év során, ezek közül a tankcsapda koncert lesz ez, amely kiemelkedő, a Berekév igazság ideje alatt, akkor egy 2 napos programunk lesz, Balkán fanatik például délutáni előadással, karcagi környékbeli együtteseknek a bemutatkozásával, meg hát a szokásos kirakodóvásár, főzőcske, stb. Tehát az lesz a legnagyobb rendezvényünk, de egyébként még ezen kívül lesz 3 esti komolyabb koncertünk is. Többek között a Beatrice is ellátogat hozzánk, újfent 3 éve voltak itt. És a szokásos délutáni szórakoztató programok is meglesznek, nótával, operettel, de ezen kívül semmi más plusz extrába nem gondolkodunk. Beszéljünk egy picit az árakról, hiszen mindenkit érdekel, hogy emelkednek-e az árak. Az árak nem emelkednek. Úgy döntöttünk, hogy a szolgáltatások
fokon az tavalyi évhez képest nem tudtunk pluszt nyújtani. És az infláció mértéke meg nem olyan mérvű, ami az áremelés szükségessé tenni, ezért a 2018-as évben is a 2017 évi árakkal fogunk dolgozni a főszezoni időszakban. Reméljük, hogy akkor sokan eljönnek, és vannak-e mondjuk különböző csomagok, hiszen ilyen-olyan kedvezményeket szoktak adni, ezek gondolom most is megvannak. Hát igen, a csoportos kedvezmény az él, 20 fő fölött, ha nagyobb csoport jön, akkor még abból is szoktunk egy kis kedvezményt adni, és ugyanúgy a családoknak van a kedvezményes belépési lehetősége, egy gyerek, két gyerek, három gyerek, stb. Tehát ezeknek mindnek megvannak a saját árai, más különösebb kedvezményben nem. Láttuk azért, hogy a vendéglátó egységek tulajdonosai is alkalmazottai elkezdték csinosítgatni a kis környezetüket. Mikorra nyitnak meg? Gondolom erre a 28-ai hétvégére azért már mindenki nyit. Érdekes, hogy ezek a vállalkozók optimistábbak, mint az időjárás. És az időjárástól függetlenül is húsvétkor már néhányan megkinyitották a egységeiket, de a többség az 4-a, 28-a, 27-e, 25-e körüli, tehát azon a héten, hétközben, hétvégére fog megnyitni. Van olyan iparcikkárus is például, aki már hétvégén most is árul. Mivel az ikermedencénk működik, gyakorlatilag húsvét előtt már elkezdték a működtetését, ezért a vendégeknek a jó része oda tömörödik, és azok az árusok, akik azon a környéken laknak, azok nyilván úgy gondolták, hogy akkor ezt a szolgáltatást megpróbálják beindítani. Mi nem vagyunk ellene, én azt gondolom, hogy ahhoz, hogy a vendég jól érezze magát, biztosítni kell a megfelelő környezetet, és ez hozzátartozik az is, hogyha megkíván egy sört, vagy egy lufit akar venni, vagy egy fürdőruhát, akkor azt is módja legyen megvásárolni. Hát akkor reméljük, hogy jó szezon lesz a főszezon. Sok vendéget kívánunk Önöknek. Köszönjük szépen, és szívvel, lélekkel várunk mindenkit. Még arra készülünk egyébként, hogy az ősz folyamán egy önálló finszaunaházat próbáljuk megfelállítani, ez pedig itt a mögöttünk látható Kékcsempés medencétől nem messze. Egyébként elindult a szaunapark, illetve a hozzá kapcsolódó gyógyászati egység fejlesztésének a tervezése. Tehát az engedélyes szintű tervek azok valamikor július közepére fognak elkészülni. Úgy gondoljuk, hogy kell mindig, hogy legyen a fiókban egy-két-három terv kötet, engedélyes szinten minimum, de akár kiviteli szinten is, hogyha olyan pályázati lehetőségek nyílnak meg, akkor azonnal tudjunk lépni. Így legyen, köszönjük szépen! Én is köszönöm szépen, hogy meghallgattak, és mindenkinek jó szezont és jó fürdőzést kívánok! Hát azért szeretünk jönni, hogy ősszel tavasszal megpihenünk, nyáron nem jövünk, mert az nekünk túl meleg. Úgy érezzük, nagyon jó a víznek a gyógyhatása, nagyon szép a környezet, jó természet közeli, és jól érezzük magunkat. Honnan tetszettek érkezni? Mi Erdélyből jöttünk, Csíkszentkirályról. Ja, és ott nincsenek ilyen gyógyvizek? Vannak, csak nem ez a típusú gyógyvíz van, az is ilyen mozgásszervi dolog, ásványvíz van, az a úgynevezett borvíz, borsáros, az van nálunk. Csak persze nincs az itt képítve, mind itt ez. Meg a másik az, hogy azt ott melegíteni kell, mert hideg vidék, és kisebbek a medencék, másabbak a körülmények, de attól eltekintve azok is nagyon jók, oda is szoktunk járni. És ilyenkor van lehetőség arra is, hogy itt körbenéznek a környéken, vagy csak itt maradnak mindig? Hát mi nagyjából azért itt a környék, szóval nem nagyon járunk máshova, csak itt szétnézünk, viszont nagyon tetszik itt kinn az egész környezet, szép rendezett udvarok, növényzet, minden. Honnan tetszettek érkezni? Budapestről jöttünk, és most vagyunk itt először Berekfürdőn. Úgy ajánlották, hogy nagyon szép, fejlődik, és valóban nekünk is nagyon tetszik. És a víz az, hogy érzik a hatását, hiszen még mondta, hogy második nap vannak kint, de... Hát fáradt vagyok, tehát ezt érzem, de nagyon jó. Tehát én ismerem, voltam Hajdúszoboszlón, meg Gyulán, tehát ezeket a fajta vizeket ismerem, és tudom, hogy én nekem ez nagyon jó hatással van. Most
próbáljuk ezt, de úgy tűnik, hogy sikeres lesz. Tehát, hogy nem utoljára jövünk, nem először és utoljára, hanem tartósan. És megkérdezik a férjet is, hogy és önnek hogy tetszik? Hát kellemes környezet, nagyon szép, és még hozzátenném, hogy gyakorlatilag évente szoktunk ilyen karbantartást végezni, most már egy ideje, mióta nyugdíjban vagyunk, és hát jártunk már több felé is. Régebben még Budapesten is, de hát ma már ott gyakorlatilag nem éppen nekünk van, tartják fenn azokat az intézményeket, mert három óra alatt ki kell jönni, az alatt nem biztos, hogy az ember sorra kerül a masszázsra, és akkor nézegetheti az óráját, mert bizony akkor duplájába kerül, ha 10 perccel később jön, mert számítógép enged ki, szóval úgyhogy sajnos attól már el kellett szokni, de így ez nagyon kellemes vidék. Voltunk Nagyatádon is, az is egy ilyen családias környék, és hát ezt is ajánlották, de tényleg, szóval itt még az unokáinkkal is el tudunk jönni, mert nézzük itt ezeket a medencéket, és valószínűleg még majd őket is rábeszéljük, és akkor kipancsolhatják magukat. Nagyon jó a víz, közel van Mezőtúrhoz, az is egy jó a megközelítés, kedvesek, mindent megtalálunk itt. Nem csak ugyanúgy az étel, ital, a kiszolgálás, csak most még mondjuk előszezonban. De ez a medence, ez nekünk, ez a medence mennyiség bőven elég. Bőven, mert úszni mondjuk én nem tudok, de a benti is, a kinti is, épp azt beszéltük a párommal, hogy ez télen is ugyanúgy üzemel. Ugyanolyan jó. Mert a benti medence ugye csak az, hogy nekünk nem adnak ugye gyógykezelést ide, ilyen messzire, csak Turkevibe, mert mezőtúrról Turkevibe adják a kezeléseket. De csak itt tudnak egy kis masszázs, ilyen dzsakuzi. Azt mondtam, hogy ott az, ami van, ez a többet ér, mint egy masszázs. Mert úgy nem tudja megmasszírozni senki. 20 percig álltam a dögönyözős alatt, ahogy az mindent átmasszíroz az embernek. Ahogy a másik is nagyon jó. És a 2 fokot nagyon észre lehet venni. Mert ez 35, az 37, mikor átmenjünk, szinte hűvösebbnek tűnik a víz. Úgyhogy mi nagyon jól éreztük magunkat, megyünk vissza most már Mezőtúra. Megebédeltünk. Akkor csak egy ilyen kiduccanás. Máshol voltunk, és akkor ezt úgy beejtettük, és ide jöttünk be reggel. Úgyhogy, mert itt az idő is jobb volt, mint amerről jöttünk. És itt akkor sütött a nap, lehet, hogy itt lesz egy kicsi eső, nem lehet tudni, de az minket már nem ér. Meg a vízbe különben sem nem ázik az ember. Úgyhogy nagyon jól éreztük magunkat erre a rövid időre is. Mit szól ön ehhez az út felújításhoz? Hát már nagyon örülünk neki, mert nagyon rossz volt már az út. Nagyon. Ön a közelben lakik? Nem, én a Halom utcán lakom. Testvéremhez szoktam járni a Kerekes István utcára, de már éppen ideje, hogy megcsinálják. Ugyanúgy jó lenne a kerékpárutat is, mert az is ott amarra kijebb a temetőfele borzalom. A testvére szokott ezen az útvonalon, útszakaszon járni? Ő nem jár. Én járok, nagyon sokat kerékpárral, a gyerekeim ugye jönnek hozzám, ők a Fürth Sándor utcának, és ez a tapasztalatunk, hogy már éppen ideje, hogy megcsinálják, és örülünk neki. Mit szól az útfelújításhoz? Hát az, hogy örülök neki, hogy végre most már ez is meg lesz. Forgalmas ez az út, nagyon kell. Nagyon kellett a gyerekeknek, meg felnőtteknek, mindenkinek. Mert hát ez itt nagy forgalmat bonyolít le, itt van mindig. Májusban vagy júniusban a birkafőző verseny, arra is nagy forgalom van, akkor is, meg hát mindenkinek mindenkor kell, mindenkor jó. Ön a közelben lakik egyébként? Hát nem éppen a közelben, de most erre jártam, megálltam egy kicsit bámészkodni. Napi szinten sokszor jár erre? Hát nem, ritkán járok erre. Most megnéztem az építkezést, akkor jöttem erre, látványosságot néztem, nyugdíjas vagyok, biciklizek, aztán erre jöttem megnézni ezt is, hogy áll a felújítás, meg a miket csinálnak egy tavasz folyamán. Hát örülünk neki, de hát reméljük, hogy jó is lesz, és hosszú távon megfelelő lesz, mert nagyon nehéz volt már így a közlekedés. Mondjuk azt nem tudom, hogy időleg mikor lesz kész, vagy meddig tart, mert az megint ugye majd egy kis torlódást fog itt okozni. De hát ezt türelemmel ki kell várni. Szokott ön erre esetleg autóval közlekedni? Igen, szoktunk.
Hát mondjuk elég nehézkes, főleg mi kint lakunk a Tesco környékén, úgyhogy hát nagyon lassú tempóba van esély, hogyha nem akarunk autót cserélni. Tehát ennek mindenképpen itt volt az ideje. Sokat közlekednek ezen az úton, akár biciklivel, akár autóval? Igen. Sokat járunk. Hát lett többet biciklivel. Miért fontos ez a településünknek, hogy ez az útszakasz itt rendben legyen? Hát fő út végül is, hogyha még a mellékutak nem is jók, de legalább akkor a fő út legyen jó. Tehát elég rosszak voltak, csak néztem, mondom, mit csinálnak, hát utána láttam, hogy az utat. Tehát végül is örülünk neki, hát kell. Köszöntöm nézőnket, Lóa Kerekes Ágnessel, az Erkel Ferenc Tagintézmény igazgatójával beszélgettünk arról, hogy mi minden történt az iskolában, hiszen a közösségi oldalon sok-sok fotót láttunk szép eredményekről. Merre jártak a tanítványok? Köszöntöm én is a nézőket. Az elmúlt időszak elég forgalmas volt itt a művészeti iskolában, illetve a művészeti iskolások életében, hiszen több verseny is volt az elmúlt hónapokban. Márciusban volt ütőhangszeres versenyünk, országos szintű verseny, szóló és duó kategóriában indulhattak a gyerekek. Tőlünk két duó indult, tehát kétszer két gyermek vállalta, hogy részt vesz ezen a megmérettetésen, és nagyon-nagyon szépen sikerült a verseny számukra. Mind a kettő együttes első helyezést hozott el. A kicsik közül Őrsi Mizser Dávid és Nagy Emese voltak, akik bemutatták tudásukat Győrben, és a nagyok közül pedig Székely Lea és Nagy Zsófia mutatta be ütős tudását, úgyhogy Dudás Enikő felkészítésével nagyon-nagyon sikeresek voltak. Nagyon szép visszajelzéseket is kaptak, illetve a részhúvósaink számára volt egy másik megmérettetés Szolnokon, a Jász-Nagykun Szolnok megyei részhúvós fesztivál, ahol három növendékünk indult, a Herényi Bográrka Réka trombitából aranyminősítést kapott, és két mély részhúvósunk volt, Vinis Máté második helyet kapott, és Tóth Bertalan pedig harmadik helyezett lett. És az ő tanáruk pedig Sós Pár volt. Igen, az ő tanáruk Sós Pár volt, és Pető Marcell segítette, illetve dr. Debreceniné Géci Anikó zongora kísérettel az ő szereplésüket. Azt gondolom, hogy ilyenkor mindig jó érzés az intézmény élén állni, de azért vannak még versenyek, lesznek még rendezvények, erről is beszéljünk. Igen, vannak és voltak feladataink itt helyben is, hiszen megrendezésre került a jótékonysági hangversenyünk, immár második alkalommal, a Kunorgondo Zenebarátok Egyesület szervezésében, de mi úgymond társszervezőként és közreműködőként jelen vagyunk ezen az eseményen. A programnak a teljes bevételét a tehetséges művészeti iskolás gyerekek támogatására ajánlották fel, hiszen nagyon sok olyan költség van a művészeti iskola versenyre járó, illetve egyéb szállítási költségekben, amiben ők néha-néha besegítenek, és ezt nagyon köszönjük is az Egyesületnek, hogy ők is a hátunk mögött vannak a tankerület mellett, tankerületi központ mellett. Illetve április végén kerül megrendezés, április 25-én pontosabban, 9 órától a második Jász-Nagykun Szolnok megyei vonós verseny, amelynek Karcag ad helyet ismét. Két évvel ezelőtt volt az első megrendezésre kerülő verseny itt nálunk, ahol a vonós növendékek, hegedűsök, csellisták, és most nagy örömünkre egy bőgős fiú is fog megmérettetni. És több helyről, a pedagógiai oktatási központ illetékességi területéről fog érkezni 51 gyermek, egészen Cegléd-től Abonyig, és itt a Szolnok megyei területről is több művészeti iskolából fognak érkezni a gyerekek. Nívós zsűrivel reméljük, hogy ugyanolyan sikeres lesz a versenyünk, mint két évvel ezelőtt volt. Akkor reméljük, hogy beszámoltunk karcagi sikerekről is. Az előbb már fél mondattal említettük a képzőművész tanszak tagjait. Ők most merre járnak, mire készülnek? Most
a jótékonysági hangversenyre készültünk, és ott segítkeztek, illetve a vonós versenyen is segítő kezet nyújtanak, hiszen a versenyző gyerekek ajándék készítésében ők is részt fognak venni. Minden gyermek kapni fog egy olyan ajándékot, amit a képzőművészet tanszakos gyerekek fognak készíteni, és ilyen kisebb pályázatokon és versenyeken indulnak a közeljövőben a gyerekek. Amiről be tudok számolni, az már a közelmúltban volt a Győrfi Általános Iskolának egy rajzpályázata, amin nagyon szép helyezés, második helyet ért el az egyik tanulónk. Úgyhogy ők is folyamatosan munkálkodnak és dolgoznak. Azt gondolom, hogy akkor a tanárnő jól átvette a meglévő csapatot. Igen, igen, igyekezett, és úgy gondolom, hogy nagyon jól fogadták a gyerekek a tanárváltást is. Bacsó Andra, a tanárnő, nagyon jól átvette a tanszakot. Én azt kívánom, hogy akkor legyen sikeres még a következő 3 hónap, és sok eredményt érjenek el az iskola diákjai. Köszönöm szépen! Kedves nézőink, Háttér című magazinműsorunk következik. Mai beszélgető partnerem Benyovszky Lajos, Székely-Keresztúr volt polgármestere. Köszöntöm kedves nézőinket, mai vendégünk Benyovszky Lajos, Székely-Keresztúr volt polgármestere. Szeretettel köszöntöm stúdiónkban, örülök, hogy elfogadta meghívásunkat. Nagyon szívesen tettem, én is köszöntöm a Karcag TV nézőit, hallgatóit. Önök szívesen látott vendégek itt Karcagon, sokszor ellátogatnak hozzánk, most is itt vannak nálunk. Mi a látogatás mostani célja? Hát én 1992 óta járok rendszeresen Karcagra, ugye akkor az első szabad választás után lettem Székely-Keresztúr város polgármestere, és de már kialakult kapcsolatot vettem át, és amit működőképessé tettünk, azóta is jól működik. És ugye testvérvárosi kapcsolatban van. Persze, testvérvárosi kapcsolat, már 92 előtt én csak átvettem, és tovább működtettem, és igyekeztem a lehetőségekhez képest felfuttatni. Én úgy gondolom, hogy sikeresen is tettem ezt. Most ugye jól vagy kevésbé jól megérdemelt nyugdíjas éveimet töltöm, ezt általában azt szoktam mondani, hogy a nép mondja meg, aki megválasztott, hogy megérdemlem vagy nem. Én úgy gondolom, hogy a lehetőségekhez képest tettem a dolgomat, és tehát most jól megérdemelt nyugdíjas éveimet töltöm, és Karcagra most inkább azért jövök, hogy az egészségemet rendben tartsam, és kihasználom a fürdő lehetőségeit. Miért szereti Karcagot? Hát Karcag a szívem csücske. Székely-Keresztúrnak több 8-9 testvérvárosa is van. Véletlenül úgy jött, hogy ez lett a legkedvesebb számomra. Itt van jó birkapörkölt, van jó strandunk. Tehát itt minden jó, számomra minden jó. Jók a lehetőségek, az emberek, nagyon sok barátom van, akikkel napi kapcsolatot tartok fel, rendszeres kapcsolatot tartok fel, és hogy mondjam, szívesen látott vendég vagyok, és ez nekem nagyon jól esik. Örülünk neki egyébként, hogy itt van nálunk, és érezzék nagyon jól magukat városunkban, és annak is, azért is örülünk ennek, hogy itt van, mert legalább egy picit betekintést nyerhetünk abban, hogy önök erdélyi magyarok hogyan is látták a magyarországi viszonyokat, a magyarországi kampányidőszakot, a magyarországi választások eredményeit. Talán egy picit beszéljünk arról, hogy hogyan látták a kampányidőszakot, mert gondolom, hogy azért ugye tartja is a kapcsolatot akár karcagiakkal, akár más testvértelepülésbeli emberekkel, akik itt Magyarországon élnek, illetve azért gondolom a televíziókon keresztül is figyelemmel kísérték ezt az időszakot. Hogyan látta? Hát természetesen, vagy látták? Természetesen, hogy mondjam, érdeklődéssel és hogy mondjam, odaadással követtük a folyamatokat. Én már másodszor szavaztam, mert ugye először is már állampolgár voltam, és az ezelőtt 4 évvel is már tudtam szavazni. Most is szavaztam, és nagy részt a székely emberek szavaztak is természetesen. És el kell mondjam, hogy az erdélyi magyarság azért alapjával véve jobboldali beállítottságú, de nem radikális. Tehát nem radikálisan jobboldalú, és de jobboldalú. És ebből kifolyólag is
a szíve szerint a jobboldali párt vagy pártokhoz húzhat. Oda is húzott, hiszen a szavazás eredménye is ezt mutassa. Azt el kell mondjam, hogy nálunk Székelykeresztúron a kampányidőszakban nem volt magyarországi politikus egyetlen párt részéről sem, de azért a Székelykeresztúrok tudták, hogy hogyan kell szavazni, és úgyis szavaztak számukra a legkedvesebb, vagy illetve a legközelebb álló pártra, így a Fideszre. Uh-huh. Ezt el kell mondjuk, mert 91-néhány százalékban az erdélyi magyarság, ezen belül a Székelykeresztúrok is oda szavaztak. Hát jó, hogy volt egy kis zicser a szavazás, uh-huh. hogy mondjam, meneténél, hiszen most ez egy másfajta szavazás, ami szokásostól eltérő, hiszen mikor otthon szavazunk, ugye, Romániában, akkor minket azonosítnak. Tehát én nem kell azonosítsam magamat, itt pedig én saját magamat kellett azonosítsam, hogy én ki vagyok. Uh-huh. Ugye le kellett írni, be kellett azonosítani, ez egy kicsit komplikálta a dolgokat, és kicsit zavart is keltett. Úgyhogy aki elrontotta a szavazás technológiát, így idegen szóval mondva, az annak köszönhető, hogy azt hitte, hogy ez is olyan szavazás, hogy csak azonosítnak, bemegyek, majd pecsételek, kijövök a fülkéből, aztán vége. Hogyan szavazhattak önök egyébként, így a technikai háttérre vagyok kíváncsi? Tehát az erdélyi magyarok milyen módon vagy módokon szavazhattak? Tehát egyszer kaptunk egy levelet, hogy hova kérjük a szavazólapot. Uh-huh. Na, ugye lehetett választani a lakhely, vagy konzulátus, vagy nagykövetség uh-huh. között. Itt is már sokan hibát követtek el, mert nem a saját lakcímére kérte, hanem például kért a csíkszeredai főkonzulátusra. Uh-huh. Na, nem gondolta arra, hogy oda be kell menni, és el kell venni a levelet, a szavazólapot. Uh-huh. Nem gondolta arra, pedig néhány, jó néhány kilométert meg kell tenni. Például a Székelykeresztúrról 80 kilométerre van Csíkszereda, be kell menjek, el kell vegyem, ki kell bontsam, szavazzak. Na, uh-huh. azt hitték, hogy készen hazaviszik neki, közben nem vitték haza. Uh-huh. Ha oda kértem, akkor oda mentem. Ez egy nagy hiba volt. Uh-huh. Én, aki tudta, általában azért mondták, hogy kérjük mindenki a saját lakcímére, mert egyszerű. De sokan elkövették ezt a hibát. Ugye a szavazás az úgy volt, hogy egy nagy borítékban volt egy kis boríték, volt egy szavazólap, vagy azonosítólap, meg egy eligazító. Uh-huh. Na, az eligazítónál volt a követték a hibát, hogy nem olvasták el figyelmesen, hogy uh-huh. hogy is van a szavazásnak a menete. Nem úgy van, mint ott nálunk, hogy egyszerűen bemegyek azonosítani, odaadom az igazolványomat, azonosítom, kapom a szavazólapot, bemegyek a fülkébe, pecsételek, bedobom, és el is jöttem. Uh-huh. Itt egyszer azonosítania kellett magát mindenki, a megfelelő okmányok alapján, amit kapott, mikor magyar állampolgár lett. Ugye egy lakcímkártya, vagy honosítási okirat, mindent lehetett választani, de jól kellett választani, és annak megfelelően kellett kitölteni az azonosítási lapot. Uh-huh. És pontosan úgy, hogy ott le volt írva. Uh-huh. Tehát a számok kellett találjanak, sokan elkövették azt a hibát, ugye például az anyja neve, ami eltérő a romániaitól. Tehát itt a leánykori anyja, leánykori neve számít. Uh-huh. Nálunk nem. Uh-huh. Nálunk a házasság utáni uh-huh. anyának a neve számít. Ugye nekem is édesanyám Koncz Ilona, de 1930-ban született, amikor ugye román világ volt, és Koncz Elénának uh-huh. volt írva. Na, itt úgy kellett írni, hogy Koncz Eléna. Uh-huh. Mert leánykorában uh-huh. Koncz Eléna. Itt elkövették azt a hibát, hogy nem Koncz Elénát írtak, mondom, én hivatkozok uh-huh. az én esetemre, hanem Koncz Ilonát. Az már hiba volt, mert rossz volt a szavazás. Uh-huh. Akkor volt olyan érdekes eset, hogy beletette a szavazó cédulát külön borítékba kellett tenni, a szavazólapot, uh-huh. és beletette a lakcímkártyáját, vagy a honosítási okiratát is mellé, és úgy szépen leragasztott. Uh-huh. És akkor eszébe jutott, hova az kell neki. Uh-huh. Csak ügyesen feltépte, kivette, uh-huh. próbálta visszaragasztani. Már nem lehetett úgy, az már megint rossz volt. Uh-huh. Na. Tehát ilyen apró technikai hibákon múlott, hogy uh-huh. nagyon sok rosszul sikerült szavazat jött ki. Uh-huh. Ahhoz képest, hogy nem szabadott volna természetesen. Uh-huh. Egyszerű, csak alaposan, figyelmesen el kellett volna uh-huh. olvasni azt a lapot, amelyiken uh-huh. eligazítást nyújtottak, uh-huh. hogy hogyan is működik ez a szavazás. Azt mondta, hogy önöknél Székelykeresztúron egy politikus sem járt a kampányidőszakban, azonban azt tudjuk, hogy Erdélyben például Bona Gábor kilátogatott. Akkor ennek ott önöknél milyen visszhangja volt? Hát ugye a
televíziókból is, mert ugye a román televíziók is felkapták, ugye, mert hír ez hír volt, ugye, felkapták, de a magyar lapok is hozták, ugye, hogy Marosvásárhelyen, én a Marosvásárhelyit tudom, azt arra emlékszem, hogy ott elég rossz fogadtatásban részesült, és hogy mondjam, durva hangnemben utasították el. Fidesz kétharmadot ért el, ezt önök hogyan értékelték, mit éreztek ekkor, hogyan látják a jövőt? Hát mi számítottunk a Fidesz győzelmére mindenféleképpen, tehát a szívünk mélyén is, meg a valóságban is mi úgy gondoltuk, hogy a Fidesz győzni fog. Azt, hogy kétharmadot eléri, erre bevallva az igazat nem nagyon számítottunk, hiszen ugye 8 év kormányzás, 8 egymás utáni év azért rányomja a bélyegét a egy pártra. Ezt jó magamról tudom, aki 16 évig voltam polgármester egyfolytában, és ugye folyamatosan gyűjtöttem az ellenségeket évről évre. Az emberekben azért benne van az, hogy a jót hamar elfelejtik, a rosszra emlékeznek. Halál, akik emlékeznek. Egy rosszat csinál, az, vagy nem úgy csinálta, hogy ő elvárja, arra inkább emlékeznek. És gondolom, legalábbis én úgy gondoltam, hogy 8 év azért rányomja a bélyegét, de úgy látszik, hogy a Fidesz annyira jól csinálta, hogy nem nyomta rá annyira a bélyegét, és sőt, a kétharmad, ez én azt mondom, hogy reményen felüli, és biztosan jól csinálták a dolgokat, és mi úgy érezzük, hogy Magyarország fejlődött. Így, ha Magyarország fejlődik, akkor minket is húz maga után, akaratlanul is, ha nem is segít, még akkor is. Ha segít, akkor különösképpen húz maga után, és főleg azt emelném ki, hogy támogassa a külhoni magyarságot, ezzel azt is támogassa, hogy maradjunk ott, ami nagyon lényeges dolog. Tehát nem úgy támogassa, hogy gyere ide Magyarországra, legyél anyaországi lakos, hanem maradj ott, éljél ott, ahol születtél, ott találd meg a jövődet, ott találja meg a gyermeked a jövőjét, és ne add fel azt a területet, ami 1000 év a tiéd. Ez nagyon fontos dolognak tartottam, hogy ez a támogatás tulajdonképpen ezt jelenti, és ezt vártuk is el, ezt várjuk el a közeljövőben is, hogy ez támogassa az ott maradást, az ott élés a jobb életreményében, és gondolom, hogy az erdélyi magyarok vették a lapot, és ráéreznek erre, és hogy mondjam, ott próbálunk maradni, és ott próbálunk a jövő, hogy mondjam, a jövőnek dolgozni. Természetesen, mi bízunk a Fideszben és Orbán Viktorban, és ezt bebizonyítottuk a 96%-os szavazati arányjal, mert ennyi, körülbelül itt mozgott a Fideszre leadott szavazatok száma. Természetesen én azt mondom, hogy ha tulajdonképpen egyetlen pár sem szabadna ellenségesen viszonyuljon, vagy semlegesen viszonyuljon a külhoni magyarsággal, hiszen mi nem ártottunk. Nem a mi hibánk az, hogy külhoniak lettünk. Nem a mi hibánk. Mi nem robbantottunk ki háborút, vesztes háborút, mi nem akartunk, hogy mondjam, királyság cserét, mi nem akartunk más országba kerülni, így hozta a sors, így alakult a történelem kereke, önhibánkon kívül mi igazán nem tehetünk erről, de ha már így hozta a sors, akkor ebből kiindulva kell továbbra is a jövőnek dolgozni. Tehát én úgy mondom a jövőnek, hogy következő 1000 évben is legyen ott magyarság, hogy legyen ki válasszon, meg legyen kire választani. Gondolom mind a kettő meg lesz. Köszönöm szépen, hogy eljött hozzánk, és további jó pihenést kívánunk itt Karcagon, és azt is köszönöm, hogy megosztotta velünk a gondolatait, véleményét a választási eredményekről. Köszönöm. Én is köszönöm a lehetőséget, és hogy itt lehettem, és még Karcagra biztos fogok jönni még többször. Kedves nézőink, már megköszönöm figyelmüket. Kedves nézőink, mára megköszönöm megtisztelő figyelmüket, továbbra is maradjanak velünk, mert egy rövid reklám után folytatódik adásunk a jövő heti viszontlátásra mindenkinek.